Itt kívánok, Szabó százados vagyok innen a Borsodmai rendőrségről. Elnézést, ha a nevét rosszul mondom. Szoszó Mikhael, ugye? Így van, százados úr. Van önnek egy-két falopásos problémája. Én úgy tudom, maga falval foglalkozik. Van. Ön jelentett be falopást esetleg? Ön... Nehezen mondom ki a nevét. Sosó. Jó mondom? Százados úr, hanyagoljuk ezeket a nem fontos részeket. Vágjunk rögtön a közepébe. No, hát igaza van egyébként. Nem igazán örülök önnek, hogy maga tegez engem, mert én önözöm magát. Az volna a problémánk, hogy jelentettek önnél falopást. Hogy az valóban így van-e. Valóban nincs így. Mert 2 rönkről van itt nekem papírom. Tehát 2 rönkfát vittek el magától. Hogy még egyszer mondjam a nevét. Inkább nem mondjam, jó? Mert elég nehéz. Igen. Ne haragudjon már, hogy megkérdezem, mert tényleg, ha így magánemberként nem volt valami könnyebb nevű, valami rokona? Nem, esetleg nem lett volna egy Kovács, vagy valami? Lett volna. De minden esetre örülök, hogy magát így hívják, mert tényleg Én nem. legalább Én nem két papírt kell kitöltenem, mire le tudom írni magát. És akkor megtaláltuk a fatolvajokat, érdekli-e egyébként, megtaláltuk a 2 rönköt. Hogy tudja azonosítani a 2 rönköt, hogy mivel tudna azonosítani. Faragott-e valamit? Tehát faragott-e valamit a rönkbe? Az volna így az első kérdésem, hogy rönkbe faragott-e valamit? Ilyen angyalkák voltak bele. Angyalkák, mellette van, nem akarom kimondani, Kossuth Lajos, ugye? Maga faragta bele Kossuth Lajos képét. Igen. Igen, és akkor párhuzamot húznék vonalzóval, volt magának rokona is, ugye? Angyalka. Persze. Hogy ne lett volna? Hogy Jó van. Nem, tehát nem akarom felvilágosítani, hogy így van, de az angyalka fehér. Ne haragudjon már, hogy így most így magát megsértem, mert maga befaragott angyalka, de az fehér, ugye tudja, hogy az angyalka az fehér, ugye tudja, hogy maga azt befaragta, hogy... Nem, sose volt. Azt csak egyszer kihipózták, aztán úgy maradt. Aztán így csintették el a közfélelembe, de ez nem így van. Amúgy nem, tehát maga az angyal az nem fehér. Ez nem. Csak egyszer így itt eltévesztették, a szint, az utána így maradt. Jó van, akkor a szüleivel nem lehetne egy kicsit elbeszélgetnem, hogy a Mikulás nem mondták, hogy fehér szakálú? Nem volt olyan jelenség esetleg? Megöregedett. Hát ezt... A télen meg fehér hó esik. Az is igaz. Jó van. Na minden esetre akkor... Kifehéredett, mint Michael Jackson, és utána jött. Ne haragudjon már, hogy így akkor mondanám, akkor jöjjön már be a 2 rönkéért. A városi rendőrkapitányságra oda, 10-es Honvéd 23 1/1 alá. És ott van a 2 rönk. Ott lesz a 2 rönk, de hozzon magával szemét, megismerjük. Jó napot kívánok, és további jó szórakozást. További jó szórakozást. Megint megkapta a hülyeségét.